Sziasztok gyerekek! Hát egy élménybeszámoló következik. Egy olyan jó fél órája itt ültem ebben a székben, épp kinéztem az ablakon, és valami rendíthetetlen mély nyugalmat és ürességet éltem át. És ebben a mély nyugalomban bekúszott lassan a tudatomban, hogy ez a nirvána, a teljes vágytalanság. És ahogy így lebegtem ebben a teljes ürességben, éreztem, hogy se a testem, se a lelkem, se a szellemem nem vágyik semmire. A teljes üresség és a feloldódás állapotát élem át. Ez a nirvána. És még csak föl sem izgatott az, hogy én elértem ezt az állapotot, hanem ebben a mély, nyugodt, teljes vágytalanságban és egyfajta ürességben, lebegésben éltem és tartózkodtam. És fiatal koromban nagyon sokat olvastam, gyerekkoromtól fiatal felnőtt koromig, éjjel-nappal faltam a betűket, és olvastam egy jogával és keleti dolgokkal foglalkozó könyvet, amiben volt egy fénykép, és az volt az aláírása, hogy minden vágytól, vagy minden földi vágytól megtisztult hindu nő. És úgy néztem, hogy annak idején olyan értetlenül, hogy mi az most, mi az, hogy vágytalan, mi az, hogy megtisztult tőle, mi az, hogy nem vágyik semmire. És lám 50 évvel később, vagy 45 évvel később, nem tudom hány éves koromban olvastam ezt a könyvet, én is megtapasztaltam, hogy egyszerűen nem vágytam semmire, se testem, se lelkem, se táplálék, se ismeret, se a földről elvágyódás, se itt maradni akarás, csak egyszerűen úszom az ürességben és a semmiben, és ebben a mély nyugalomban, de ez még csak nem is csak nyugalom, ez maga a semmi. És aztán, ahogy így kóvályogtam, úsztam ide-oda ebben az állapotban, egyszer csak éreztem, hogy igen ám, de az ürességnek is van hiánya, az üresség vágy a valamire. A teljes ürességnek van ellenpólusa, a valami. És ahogy így próbáltam ezt az állapotot úgy megragadni, vagy megszemlélni, akkor rájöttem, hogy igaz, hogy az ürességben vagyok, de vágyom a valamire, és vágyom a vágyra. És rájöttem, hogy a vágytalanságban ott a vágy, mert az ember vágyakozik a vágyra. És ez is egyfajta vágy. És akkor belegondoltam, hogy hát ha én vágytalan voltam, és vágyom a vágyra, akkor mégsem voltam vágytalan. Akkor én most a nirvánában voltam, vagy nem? Hogyha volt bennem vágy utáni vágy. És belegondoltam, hogy na, én ebből most egy filmet forgatok, és filmre fogom felmondani, mit fog szólni a szerelmem hozzá. Meg fog sértődni, hogy én most nem vágyakozom rá, és hogy ez milyen dolog. De egyszerűen mégiscsak ebben a mély vágytalanságban voltam, amelyben persze ott volt a vágy utáni vágy. És egyszer csak csörgött a telefon, és fölhívott a szerelmem, és beszélgettünk egy negyed órát, vagy 20 percet, és valahogy olyan eszméletlenül vágyni kezdtem rá, hogy itt zokogtam, azért telt el egy 3-4 óra, hogy ezt a filmet fölvegyünk, egy kicsit meg kellett nyugtatnom magam, mert akkor meg majd beleőrültem a vágyakozásba, és majd beleőrültem, hogy miért kell nekem tőle külön lennem, és miért nem lehetünk együtt, és miért nem
testünk, lelkünk, szellemünk miért nem lehet együtt. És arra jöttem rá, hogy hát most akkor a vágy utáni vágy beteljesedett. És kioltódott az utolsó vágy a nirvánában, mert a teljes ürességben már csak a vágy utáni vágy volt. A vágy utáni vágy beteljesedett, tehát akkor most vagyok a nirvánában, amikor megőrülök érte. És akkor arra gondoltam, hogy de hát ha az őrült vágy és a nirvána, meg a teljes vágy és a nirvána, akkor végül is a nirvána nem azt jelenti, hogy teljesen vágytalanok vagyunk, hanem a nirvána azt jelenti, hogy a vágy és a vágytalanság bennünk egyé válik. Hát gyerekek, ezt akartam elmondani. Sziasztok, hello!